beszélgető partnerem Velencei Ádi, köszöntelek. Legutóbb Cereden találkoztunk, most itt vagyunk Kazáron, ahol ismételten a Marb egyik futamán vettél részt. Arra lennék kíváncsi, hogy 6 gyorsasági után értékeld a versenyt, hogy érezted magad, milyen szájízzel mész haza? Jó éreztük magunkat, ugyanaz történt, mint a ceredi versenyen. Ugyanúgy indult Vince Marti is, ment az adok-kapok. Az első 2 gyors után szinte teljesen egálba voltunk. Utána tudtunk elhúzni egy kicsit, de nagyon szoros volt megint. Hogy éreztétek magatokat az autóba? Mennyire volt úgymond kaland nélküli a versenyetek? Nagyobb kaland nem volt. Lehetett volna egy kicsit tempósabb a pálya. Úgy gondolom, hogy nagyon sok lassító volt, de ugye ez annak köszönhető, hogy a Marba ugye ez a 100 km per órás átlag sebességre törekednek. Emiatt ugye sok volt a lassító. Azon felül én úgy érzem, hogy jó kis tanuló verseny volt, tehát készülünk Kassára. Minden kilométer számít, folyamatosan tudtunk gyorsulni, úgyhogy ennek örülök. A jövő hónapban úgy tudom, hogy 2 versenyen is lehet, hogy érintve van az autó. Az egyik az a Veszprém Rally, a másik pedig a következő Marb futam, ami Mátra keresztesen lesz megrendezésre. Tudsz erről bármit is mondani most? Ami biztosnak tűnik, hogy az a Veszprém Rally a csapattársa, most Rieder Zoli fog menni ezzel az autóval. A következő a Baranya Kupa, ami augusztusban, és utána már a Kassa lesz, úgyhogy elég feszített lesz a tempó. Addig betervezünk még egy motorfelújítást, szeretnénk egy új turbót, meg még egy pár kis apróságot eszközölni, hogy minél jobb legyen az autó. Minél jobb legyen az autó, ezt mondtad egy pár másodperccel ezelőtt, tehez esetleg az is szükséges, hogy jobb legyen a kedved, mert most azért egy picit olyan, mint a lógna az orrod. Igen, itt az utolsó gyorson a féket nem éreztem olyan jónak, úgyhogy ezen kell mindenféleképpen javítanunk, mert ez az egyik leggyengébb pontja az autónak, úgyhogy a fék is még szóba fog jönni. Köszönöm szépen a beszélgetést, és bízom benne, hogy legközelebb egy mosolygósabb Velencei Ádámmal fogok tudni beszélgetni, de ami késik, az nem múlik. Köszönöm a beszélgetést. Köszönöm.